without you. Én vagyok, és ma, nem tudom, hogy előkezdtem a videót, szóval az most ugyanaz lesz, csak én már előbb kinyitottam azt a chestet. Legendary chest volt, és nagyon brutál bug volt, egy hatalmasat, és 2 legendary jött belőle, még csak egy lega chestet nyitottam, mutatom nektek. És nem kamuzok, nem vettem meg, már nem volt rá coinom. Szóval mutatom is, megvan, shopba sincs bent, meg hát én Dunán voltam, szóval nem. Next tier 0, látjátok, csak ezt az egyet nyitottam. Szóval itt van, kinyitottam belőle a minert, meg logót. Nézzétek, mutatom. Itt van még plusz balog is. És nézzétek, ma nincsen bent a shopba. Szóval ez bug. Írjátok meg, hogy mi, mert én nem tudom. Meg hát ilyen valami nem is történt. Szóval ezt írjátok meg nekem, kérlek, hogy ez mi. Ez... Én még életemben nem történt. Hogy ekkora bug történt volna. Miner is jön, meg egy log. Szóval akkor ebben az egy legendary chestből 2 lega jött. Én ahogy meglátom, hogy ott van miner, és még log. Ez nagyon kemény. Na, de plusz 2 legendary. Amúgy jobban örültem volna egy Banditnek, Electrovizardnak, meg Sparkynak. Vagy egy Ice Wizardnak. Ezeknek nagyon örültem volna. De hát ezeknek most hát így nem annyira. Nagyon van, írjátok meg, hogy ez mi. Én Martin voltam, addig is szevasztok!